hirtelen irányváltásokat. Jó. Engem megy. Nem számít. Nem számít. Tudod, ilyen uri. Ó, de ó, bassz meg mekkora. Csak Jurga azért megy jobban különben. Én is megvan. Nem jó, de ezért értem. Nem nagyobb ez, mint csak ilyet, de jó meg. Te faszom, megy a dög. Igen? El tudod hozni? Nagyobb. Adott egy fejest. Adott egy fej. Igen, úgy fog. Film készül, Gabi? Mit? Igen. Lúd reptér. Sliccem ki van. Ez nagyobb. A gyúrós még ebbe is megizzadt. Nem én foszkám. Nagyon jó akadt. Ezt nem is gondoltuk másképp. És valamiért nem tudjuk még mekkora, de pluszos. Pluszosnak biztos, hogy pluszos. Úgy akadt basszus, hogy hál' Istennek kurva jó. Mindjárt lever az otya. Mindent meg kell szánkot, azt mondja, jó, de amatőr. Kiveszem ezt a kettőt, ez még jó lehet. Ezt is felhasználhatjuk. Fogjátok! Szegény halat! Szegény, hogy kimért? Megnyugtatjuk. Magadat nyugtasd meg. Ennyiben akartam egyet, de... Fotózz már le az otját a Ott sajátjával. van a kis asztalon, nézd. Jó súlya lesz. Jó lesz. Hogy van a... Így jó? Jó. Feszül a bicó. Erre is nyomja egyet, Zoli, csak kacsincs erre. Mert én nem tudok arra menni. Nem tudok. Az a baj, hogy nagyon... Igen? Így nagyon Jó. szép. Jól mutattok. Mind a Sikerült valami? ketten. Nehéz szülés volt, de megvan. Van itt egy kis sérülés. Fiú. Fiú vagy lány, ez van.